Nos, Péter úrfi? Nos, Dávid úrfi? Mi felpesdítő lenne egy kis muzsika? A muzsikusokat, ha kérhetném. Ezek a dallamok felpesdítenek. Mintha a hangjegyek a számban olvadnának el. Elhiszem, szint úgy érzek. Ezek festői dallamok. És kicsit halkabban. Köszönjük. És tudja, Péter úrfi, hogy ki szerezte emenemes dallamokat? Persze, hogy tudom. Maga Mozart csinálta. Bizám, én már élőben is hallhattam egyszer emenemes művet. A saját házamban, tudja. Hát ez hihetetlen. Biztos fantasztikus élmény volt. Egyszerűen elképesztő volt, tudja. És elárulná, hogy éppen mind dolgozik? Hát persze. Az angol nyelvtudásomat próbálom fejleszteni. Ahhoz én nem értek. Én, tudja, csak franciául, illetve olaszul tudok beszélni. Kár. Akkor szerintem a házi nyelvészre lenne szükség. Igen, a házi nyelvész. Hol lehet? Nos, nem érkezik. De tudja, hogy ha a második tapsszóra sem érkezik, akkor már nagy pázban van. Bizony. Ez a Galád. Úgy látszik, megvárakoztat minket. Ezért száműzetni fogom, tudja. Ezt kell tennie. Nem tudom, hogy képzeli, hogy minket megvárakoztathat. Ez Engem így még sosem aláztak meg. elképesztő. Nos, elárulná, hogy merre találom a toalettet? Persze. A második emeleten, a harmadik folyosó után kétszer balra kell fordulni, és ott van az egyetlen toalettünk. Köszönöm, akkor én most eltávolodnék pár pillanatra. Addig én nyugodtan dolgozzon. Köszönöm. Péter úrfi? Dávid úrfi?